Bócsmegyeri Rendezvényközpont adott otthont Czorczoglu Georgiosz festőművész Jorgosz a Transztáj című önálló kiállításának. Czorczoglu Georgiosz görög nemzetiségű magyar festő, szobrász, zenész. 1976-ban Szabó András hegedűssel közösen hozta létre a Gép Folklór nevű együttest. 1986 és 1997 között a Barbaro énekese volt. A Balkán fanatik egyik alapító tagja. Jorgosz 1994-ben költözött Szentendrére, ahol a helyi közösség elismert és megbecsült tagja. A Pócsmegyeri Rendezvényközpontban a művész önálló kiállításának képeit Kutnyánszki Ildikó, a Nemzeti Galéria művészettörténésze méltatta. A zenében, úgy a képzőművészetben is Jorgosz a saját útját járta, és járja töretlenül mind a mai napig, mint nagy örömünkre. A szeretett tisztelt példaképektől Jorgosz autodidakta módon tanult, fejtette fel azok szimbólumrendszerét és zárt művészeti világát, leste el a különböző képzőművészeti technikákat, amiket aztán évtizedek alatt csiszolva, kísérletezgetve megteremtette a saját egyedi, ezer közül is jól felismerhető és beazonosítható kézi és gondolati világát, aminek az alapja a fotó. A film mellett a fotó a 20. század legkifejezőbb önkifejezési műfaja. Így egy hétköznapi fotóból is lehet egy komplex műalkotás, tette hozzá Kutnyánszki Ildikó. Legtöbbször egy elmosódott, szellemképpen szándékosan elrontott, rossz, a barátok által gyakran viccesen remegő kezűnek mondott fotó. Az alkotás, ahogy ő fogalmaz, a kreálás, a telefongombjának a megfelelő pillanatban történő lenyomásával kezdődik. Ekkor veszi kezdetét egy egyszerre ösztönös és rendkívül tudatos játék a különböző hordozóanyagokkal, az alapozó és festék rétegekkel, oldószerekkel. Ez a rétegek és a felületek játéka, amelynek során az eredeti kép elveszti primér jellegét és fotófestményi alakul. A Duna, az ártér, a kövek és a víz játéka Jorgosz visszatérő témái. E képek a maguk nyersességében ábrázolják a természet tökéletességét és tökéletlenségét, ahogy Jorgosz mondja, a transztájat. A többi alkotása modernebb és a Pócsmegyeri templom sziluettje fedezhető fel rajtuk. Ezek a fotófestmények tele vannak élettel és szimbólumokkal, vagyis pont olyanok, mint maguk az alkotók. Kicsit komolyabb és magának való, a felszín alatt felszínű rétegekben csodásan bonyolult, folyton mozgásban lévő igazi energiabomba.